volt egyszer egy özvegy ember, és volt neki egy gyönyörű leánya. Egy nap feleségül vett egy özvegyasszonyt, akinek volt két rusnya lánya. Békében éldegéltek együtt, mindaddig, amíg egyszer az édesapa váratlanul meghalt. Ezután a két mostoha nagyon gonosz lett a szépséges teremtéssel. Elnevezték hamupipőkének, és állandóan dolgoztatták. Hamupipőke csak egy boldog életről ábrándozott, és arról, hogy megtalálja a hercegét. Egyszer azonban meghívó érkezett a kastélyból. A király bált rendez, ahol várják az eladó hölgyeket, mondta a gonosz mostoha. Akkor én is ott lehetek, kiáltotta boldogan hamupipőke. A mostoha megengedte, hogy mehessen a bálba, ha időben befejezi a ház körüli teendőket. Az egerek segédkeztek a munkában, és vartak neki még egy pompás báli ruhát is. Azonban a csúf mostoha testvérei, amint meglátták a káprázatos estéit, féltékenységükben széttépték. Szegény lány sírva rohant ki a rétre. Egyszer csak egy kedves hang szólt hozzá. Ne sírj, hamupipőke! Én vagyok a tündér keresztanyád, és segítek eljutni a bálba. Egy szempillantás alatt az egereket átváltoztatta paripává, és a tökből hintó lett. Hamupipőke pedig mese szép ruhában tündökölt. Éjfélkor el kell hagynod a bált, mert megtörik a varázs, mondta a tündér. Úgy lesz keresztanyám, felelte a lány. Amint megérkezett hamupipőke a bálba, mindenki őt csodálta. A herceg azonnal belé szeretett, és a lány is így érzett. Végig egymással táncoltak, azonban közeledett az éjfél. Sajnos el kell mennem, mondta szomorúan hamupipőke, és kiszaladt a teremből. Közben elvesztette az egyik üvegcipellőjét, melyet a herceg rögtön megtalált. Az a lány lesz a feleségem, akinek ez a cipő pont a lábára való, gondolta magában. Elindult hát megkeresni szíve választottját, és hamupipőke házához is eljutott. A mostohák, akárhogy próbálták a cipőt, nem fért bele a lábuk. Már majdnem elindult a herceg, mikor hamupipőke felszólalt. Felpróbálhatom én is? A herceg nem hitt a szemének, a kis cipellő pont ráillett a lábára. Azonnal tudta, hogy ő volt az a lány a bálban. A két csúnya mostoha pedig majd megpukkadt az irítségtől. Hamupipőke és a herceg máig is boldogan élnek, ha meg nem haltak.